Most leszedem a bőrét. Fejét azt nem eszem meg. És készítettem hozzá boréhagymás körisrist. Így. És akkor köszönöm, hogy megnézted a videót. Jó étvágyat kívánok! Jó, és akkor nézzük, hogy makrélának egy baja van, hogy egy kicsit szálkás, de attól függetlenül imádom. És már egész elérhető áron lehet venni. Hála Istennek. Nagyon óvatosan kell lenni. Szákák vannak benne. Isteni. Itt vannak benne a szálkák. Ha most ezt a fogást nézem, akkor tulajdonképpen majdnem, hogy nyersételt veszek. Az uborka nyers, a makréla szintén nyers, igaz, hogy füstölt. A rizsnek pedig a tartalmi értéke akkor jön ki, ha meg van főzve. Tehát igazából, hogyha azt veszem, tökéletes étel. Mondjuk, ha helyes ételtársítást nézem, akkor nem a legideálisabb, de hát nem lehet minden tökéletes. Mindennek van előnye és hátránya is.